Fölveszed az egész pályát. Én tudok masszálni. Nyilatkozzál. Én csak részegen tudok masszálni. Azon nem tudok. Legegyenesebb. Ugye, mondj valamit az utókornak. Itt vagyok, parasztok. Mi a véleményed a túlzott alkoholfogyasztásról? Hát az kevés. Mit ajánlanál a mai fiataloknak? Whisky cella. Aztán meg 10 kiló szinta tiszta pinna. Csak tiszta pinna. Nem lucskos, csak tiszta. Hallod? Ki járt a csigányát, vagy a valami? Tényleg kijártam, valójában vagy a másik. Biztos a valójában. Szöcsi! Szöcsi, ki nyerte valójában vagy a csigajev? Nem tudom, a macskajev. Szöcsi! Rakjad a gyomra nekem, mit tudom én? Melyik volt az a macskajev? A macskajev! Melyik volt az a macskajev, csak megnyártál? Melyik volt? Te tudod, bazd meg, én nem tudom. Te nem vegyél fel, te